Szelít karácsony, nőm haja akár a bás. Általánosít az intenzív osztály, vidd haza csomagot, vidd el, amit hoztál, szemed függvét hagyd csak itt nekem. Sziveri János, Bábel. Lengő lófejek a csillagok, csörögnek, de én csak hallgatok, mint az üvegcse, melyhez kavics, ha koccan, széttörik, bár meg sem moccan. Édeskés illatok enyvesednek, könnye hullik téli fenyveseknek, piheg a szelíd karácsony, nőm haja, mint a bársony. Az ében eső felesel, rólam locsog, járdára zuhog, csattog a mocsok. Ravasz hó helyett a tűk, a vatták, életem az ördögöknek adták. Erőlködöm, emelkedném, nem lehet. Rággyanús, maroknyi fekély a lelet. Gatya nélkül fetrengek az ágyon, nem is eszem, spárnám lehányom, bőröm alá kesztyűs kézzel nyúlnak, elképzelnek, űrgének nyúlnak.
33 éves lézengő árva apostol keserű dolgokban megint belekóstol. Talán ez már a végső kálvária. A pohárba tiszta víz várja, hogy e megnyomorító tudást fölismerjem, mint Krisztus Júdást. Langyos dallamra ráng a szív, bármit, ha szólt, most visszaszív. Andalítóan lágy húgy csörgedez, töri vállamat a fakereszt, általánosít az intenzív osztály, vidd haza csomagod, vidd el, amit hoztál, szemed tükrét hagyd csak itt nekem. Nélküle értelmét semminek nem lelem. Csöndesen beborul, szenesedik az ablak, lényem legbenső kuckójába raklak. Mit évő legyek? Szállnak árnyam körül a szárnyak. És te, hallod-e az ócska dallamot, melyre az elmúlásba ballagok? Cseppek csöpögnek egyenest az érbe, tápvizet kapok vérért cserébe. Megcsapott a halál szele. Együtt hálok, kelek vele, akár a lepedő rám tapadt. Párna gyötri a hátamat. A nyárfák tűhegyes csúcsa fázik, a megriadt égbe mártózva ázik, nem látni mást a harmadik emeletről. Met feledkezem halkan a leheletről. Hőse lettem újra édes Erzsébet, szemérmetlenül költőd versének. Hamu szürke, gyáva hajnalokon elszökni tőled bár semmi okom, egyre közeledem a halálhoz. Eső esik, vagy izzadok, talán hoz valami heveny változást ez az álom nélküli álmodás. Tekintetem, mint padlón a szappan odafagyott, oly mozdulatlan, testem láttán elfog a szédület. Romba dőlt bábeli épület. Meddig leszek még bőrömnek bérlője? A józanság olykor ráront az élőre, pántolt kobakomból kifelé tolat a hirtelen fölnyergelt gondolat. Annak, ki urasan végezheti dolgát, minek megjátszani a szolgát? Érdemese menekülni innen, gyarlóságomat, ha magammal kell vinnem. Bestiák sora sürög forog, egyikük hörög, másikuk morog. Farkát morzsolva réved a sátán, szőrzete felmered a hátán, szennyemesíti a lázongó kant, tükörből lesem e bárdolatlant, mint lantokat forgató rozsdás eke, előttem gördül hiányzó kereke, tűvel átdöfött fallosz a himbál, láthatja bárki, aki csak kint áll, mi nemű lény ő, ha szája habzik, ha magáért hevül, ha önmagával bagzik, ó Istenem! Csak ennyit érek. Kezeim immár hullafehérek, ablakra tapad a hajnali pára, eleget féltem, eltűnök nem sokára. A levegőt köztetek nem sokáig rontom, bőrömön átvilágít a csontom, habzó fellegek lebecsorog, kétharmad gyomrom nélkülem korog, félbehagyott mondat, annyit sem érek. Lángol a bendőm, mintha méreg égne húsom alatt valahol legbelül, hol étkek helyett alvat vér feszül. Most hirtelen természetellenes kegyelet vagy üdvözülés kellemes áramlata jár át, és lelkemben cirkál, illik-e költőnek, hogy ilyesmit firkál. Semmi sem igazolja vereségünket. Nyakamon az ér már alig lüktet, Isten, természet, történelem, kibabráltatok jócskán velem. A pokolba új lakó költözik, sejembe, brokádba, gézbe öltözik, nincs szükség metafizikus személyzetre, hogyha halálra vagyunk kiképezve. Üregek végén üregek vannak, egyre megy, neveznek nősténynek kannak. A pokol csak óriási szálloda, száll ide lelkünk, száll oda. Új lakó költözik az üres lakásba, felkészítenek az összevarrásra, s miközben testem még földi börtöné, szembogarak gyűlnek a fény köré. Húzatban aszalódik az arcom, kire hárítsam saját kudarcom? Nincs erő, mi bukásom felülmúlja.
Vereségemnek vagyok féktelen tanúja. Megmászom ismét a három emeletet, kihagyva néhány elcsépelt jelenetet. Épülök, de szellemem tovább rombolok. Halálomat türelmesen begombolom. Az éjben elős eső felesel, rólam locsog, járdára zuhog, csattog a mocsog. Lóg az orromból műanyag kábel, dühöng a szívem, dühöng a bábel. Interetnikus párbeszéd. Nagyanyám, Bardóc Julianna, leélte egész életét Transzilvániában. Nagyanyám bátyja, Bardóc Lajos, leélte élete javát Pennsylvániában. Beaver Fallsban, Pittsburgh felé menet a strádán, láttam az útjelző táblát, de le sem tértem, fel sem hívtam a már csak angolul beszélő rokonokat. Minek? Bardóc Julianna semmit sem tudott a transzilvanizmusról, Bardóc Lajosnak fogalma sem volt a penszilvanizmusról, a megmaradás és az elvegyülés arányait sem latolgatták, nem töprengtek azon, hogy Bardóc Julianna miért maradt magára Transzilvániában, miközben Bardóc Lajos megvénült Pennsylvániában, nagyanyám öccsét, Bardóc Györgyöt eltemették Detroitban, nagyanyám kishúga, Bardóc Anna, égszínkék ruhás öregasszonnyá változott Arizonában, nagyanyám másik öccse, Bardóc Árpád, talán nyomdász lett Budapesten. Nálunk ez volt az arány. 1:4. Transzilvánia a gyökerekből van, azokból, akik valamiért itt maradtak, Amerika a szélfújta levelekből van, azokból, akiket eltéptek az ágtól, lomb a gyökeret nem érti, egyik angolul szárad, másik magyarul revesedik, pedig egy azon fához tartozunk, Uramisten. Meghaltak mind a nagyvilágban, és Bardóc Julianna egyedül halt meg Transzilvániában.
Hát nem volt nálam csúnyák gyerek Rácpác Egresen. Azaz, hogy mit beszélek, hetet hét országon nem volt nálam csúnyább gyerek. A lábam gacsos volt, a hasam hordóhas, a fejem úritök, az orrom ocsmonda, az egyik szemem balra nézett, a másik szemem jobbra nézett. Hívtak emiatt kancsalnak, bandzsalnak, kancsinak, bandzsinak, árokba nézőnek. Tyúk mellem volt, suta voltam, füle mind az elefánté. Harcsa szám volt, puklis karom, a termetem gírbe gúrva. Hát ilyen csúnya voltam, vagy talán még ennél is csúnyább. Hát én úgy szégyenkedtem emiatt, hogy még talán senki Rácpác Egresen. És ford bennem a dühemésztett a méreg, rágtam magam, elöntött az epe, hogy mi vagyok én ilyen csúnya, ki végre. Na mindegy. Elég az hozzá, hogy két zenész lakott a szomszédomban. Rácpác Egresi, jobbról Rácz Egresi, balról Pác Egresi. Rácz Egresi tudott furujázni, Pác Egresi nem. Na egyszer ez a Rácz Egresi azt mondja nekem, hogy hát csúnya vagy, azt mondja, de azért rád is süt a nap. Ha majd egyszer jó szíved lesz, el is felejtett, hogy milyen csúnya vagy, meg majd meg is szépülsz tőle. De hát én nem jó akartam lenni, szép akartam lenni. Mérgelődtem, acsarkodtam, kardoskodtam, epéskedtem. Hát az a Pác Egresi meg azt mondja, hogy hát olyan csúnya vagy, azt mondja, hogy nem lehet rád nézni. Hát téged elvarázsoltak, ez a hétfejű szörny, ez varázsolt el téged, amelyik itt lakik Csodaországban, azt kellene megölnöd. De hát amikor olyan szépen énekel, mondtam neki, Pác Egresi legyintett, álnokének, az azt mondja, ezzel csalja tőrbe az áldozatait. Hát az a hétfejű sárkány, vagy szörny, vagy boszorka, ez itt élt hozzánk köze, mert Rácpác Egres a négyszögletű kerekerdő közepén van, és onnan csak egy ugrás ajaktan kutarbani király fazsindejes palotája, a palota mögött ott rögtön kezdődött Csodaországnak. Itt élt ez a hétfejű, micsoda, és esténként gyönyörűen énekölt. Hét szólamba. Mind a hét szájával másik szólamot. Hát, ő varázsolt el engem, ő miatta lettem ilyen rút. Na megállj, gondoltam magamba. Elhatároztam, hogy megölöm. Na, attól kezdve minden nap edzettem, hogy legyőzhessem a hétfejűt. Hétfő sárkányt elhittam, kedden lándzsát szórtam, szerdán karddal hadakoztam, csütörtökön baloskával, péntegen péklapáttal, szombaton szabjával, vasárnap vassal, vérrel, vencsellővel. No, meg is erősödtem. Hamar! És este így nekiindultam, már éjszaka így nekiindultam. Karddal, lándzsával, baloskával, péklapáttal, szabjával, vassal, vérrel, vencsellővel. Megöllek, gonosz szörny, megöllek! Ropogtattam a fogaim között, és ment. Hát így hajnaltájt értem Csodaországba, még alig-alig pirkat, de azért megtaláltam a hétfejűt, ott aludt egy eukaliptusz fa alatt. Be volt hújva mind a 14 szeme. Nosza nekiestem, súcs, leváttam az első fejét. Mintha húr pattant volna el, föltől holdig érő. Megzengett a világ. A fölébredt persze, álmélkodva nézett rám mind a 12 szemivel, de én nem kíméltem, nyissz, levágtam a második fejét is. Illatok szabadultak el ekkor. Kikerics, fodorment a kakukkfű orgona és nárcisz illata. Felém nyúlt, meg akart fogni, de én nem hagytam magam, dolgoztam keményen a karddal, lándzsával, baloskával, péklapáttal, szabjával, lassal, vérrel, vencsellővel, leullott a harmadik fej, és a negyedik, az ötödik is, a hatodikat nagyon féltette, húzta, óvta, de nem kíméltem, legisszantottam. Harang szólalt meg ekkor. Sok békességes harang. Egyre halkabban. De akkor jaj, elkapott! Szorosan magához ölelt, mozdulni se tudtam. Hallottam a szívdobbanásait. Kup-kup, kup-kup, dobogott a szíve, és azt mondta, hogy mit vétettem én neked, emberfia? Megölhetsz, mondtam neki, és hét roppanthatsz. Akkor is jól tettem, amit tettem, mert ilyen csúnyává varázsoltál. Hát én vagyok a legcsúnyább ember a földön. Fölpillantottam.
megláttam a szemét. Ragyogott a szeme, mint valami szép távoli csillag. Megláttam az arcát. Tavak jóságos tükre, föld barna nyugalma, templomok békéje, májusi réteg szépsége. Ilyen volt az arca. Te bolond, te bolond, mondta jóságosan, megcsókolt jobbról, megcsókolt balról, megcirógatott. Hát ez nem öl meg engem, ez nem varázsolt el engem, ez nem bánt engem, ez szeret engem is, már sírtam is, úr Isten, én meg 6 fejt levágtam. Elengedett. A szeme tükrébe megláttam magam. A lábom egyenes volt, a hasam síma. Na jó, van, nem mostanában történt. A fejem hosszúkás, nem voltam még se kancsal, se lapátfülű, se tyúkmellű, se harcsaszájú. Térdre estem előtte. Nem érdemlem én ezt. Változtass vissza rúdtál, hiszen 6 fejedet levágtam, bár csak visszaragaszhatnám. Rázta a fejét azt az egyet, hogy nem lehet. Mosolygott, ekkor kelt föl a nap, rásütött. Ekkor jöttem rá, hogy hát én a 7 fejű tündért akartam megölni, a világ legjóságosabb tündérét, balga ésszel 6 fejét levágtam, hát mi lesz, hogyha most az az 1 feje is elvész? Engedd meg, hogy a testőröd legyek, engedd meg, hogy őrizhesselek. Bólintott. Soha többé nem mentem vissza Rácpác Egresre. Ott maradtam a tündért vigyázni. Őrzöm őt ma is. Karddal, láncsával, baloskával, féklapáttal, szabjával, vassal, vérrel, bencsellővel. Ne is akarjatok rossz szándékkal közelenni hozzá. Nem engedhetem bántani. Mert egy bolond 6 fejt levágta. Hát csak az az egy maradt neki. Erre az egyre most már azt aztán vigyázzunk. Vigyázzunk ám mindannyian. Karddal, láncsával, baloskával, péklapáttal, szabjával, vassal, vérrel, vencsellővel. És szeretettel.
utcát cserélni. Ez az utca szebeni, szabad rózsát cserélni. Szőkét barnát, pirosat, amilyet én akarok, amilyet én akarok, de akarok. Verd meg Isten, verd meg azt, kinek szíve nem igaz. Verd meg Isten, verd meg azt, kinek szíve nem igaz. Mert az enyém igaz volt, mégis megcsalatkozott, mégis megcsalatkozott, salala. Ez a föld, melyen századszor is futunk, ez a föld minket nem tűr el. Menekül alól, lásd, édes Jézusom! Ez a föld minket csak dobál, és leráz, és összeráz. Nagyon terhére vagyunk. Legjobbjaink rég elhultanak, holnap utánra magunktól elhagyunk. Megálltsak! Mit matyogsz, öreg bolond? A sírban, hol nemzet süllyed el, új kedvvel, új ifjúság tolong, és bölcsőnek díszíti fel. Micsoda rémek a bölcsőben, Úristen! Micsoda rémséges babák! Felének halott arca van, felének véres, mézes kalács. Gyermekké rémített magyar népem, ebben a bölcsőben temetnek úgy lehet, mely nem ápol, s nem ringat el, csak hányásig forgat tégedet. Magas ég, mire jut bomlott agyam, szememre minő rém álom ül, hogy őrzöm meg már én itt magam hazámnak rendületlenül? Megrendülésünk súlytalan. Panaszunk sincsen, nincs már csak vinnyogás. Túlélő alázat csendesít, de túlélhetetlen itt a hallgatás. Vaspatkos tervek, nagy fogat, parád és trojka vágtat szívünk elé. Mikor ezt írom, dől a hó. Dől minden itten, vasalt paták elé. Legázott cigány, mit hozhat még? Mire virrathat babonás holnapod? Felhoz a poharat! És aztán húzd! Húzd! Ameddig kihúzhatod.
telt kosarú, szép testű asszonyok hava. Október. Ökörnyálakon sikló villanó ragyogások. Alacsonyan szálló, fázó, de mégis egymást kergető madarak hava. Szép testű asszonyok hava, hallgass meg! Millió ember után megállni én se tudtam. Beszélgetek az ősszel, kedvesemről. Érzem, valami tiszta ének kéne, mondjuk a füvekről vagy a vizekről. Egyszerű tiszta ének. A szerelem. A legelső pillanat. A lány tánca. Egy nő teste, mint az íves szobrok, szinte peng a fényben. Egy nő testén zene borzong végig, összerándul a ritmus fergetegében. Dobok verése, húrok siralma, hegedű hangja, trombita szóló villogó fénye, felfort vére dobol fülébe. Ó, ritmus ritmusa, tánc, hordoz, hordoz, zeng a zöld alattam, minden kell, mit valaha akartam. Ne feledd ezt a mozdulatom, lábaim ideges táncát, ne feledd karjaim táncba szorított vágyát. 10 év múlva is ezt szeressed bennem, a vadlány táncát. Nézzed, nézzél, érezd a testem táncát, járd velem, te férfi, fordulj utánam, te szarvas testű, trófeás szép ember, zubogjon véred, perzselt bőröm lobogó leheleteddel. Ó, fordulj utánam, láss meg! Ideges teste méltóságos ütemre lassít lassan, lehunja táncos szemét. Már alig ring egy szobori íves mozdulatban. Barangolások, leányok rétje, asszonyok rétje.
valaki elindult csendesen velem, az első tánc után tisztán lépve. Jött utánom az erdőtől át, mellettem szorongott, ha vadjaimra lestem, szeretett mohák levelek közt. Nem félte se szemeim, se testem. Csak ültem sokszor, míg aludt, a hunyó parazsat élezgettem. Ha ő van, elég az erőm farkasok ellen, kanok ellen. Simogast homlokom, hűs tenyém, álomba zuhanok éber szemű, add a fegyverem bátorító, kösd be sebeim, könnyű kezű. Ha ő van, elég az erőm farkasok ellen, kanok ellen. Játék. Elment. Nem dúlta föl a házam. Az ösztönöket néha nem értem. Érzi a veder, hogy szomjas vagyok, s benne marad a mély kút vizében. Homlokom ég, te hűstenyed. Álomba zuhanok éber szemű. Hol a fegyverem bátorító? Tüzelnek sebeim, könnyű kezű. Aranya szakad fényes egeknek, mogorva erő. Mozdul a vállam északi fenyő, táncol az ágam, parazsa lobban hunyó tüzeknek. Aranya szakad fényes egeknek, se dó, se hegedű, se fény, se zene. Megszállt a táncoló ősi istene, tompán dübörök csizmám, aranya szakad fényes egeknek. Nézzed, nézzél, belém szeretsz, és összeégnek, hogy belém szeretnek. Ó, madarak hava, szép testű asszonyok hava. Valami tiszta ének kéne, hogy beszélni tudjak az ősszel kedvesemről. Valami egyszerű, tiszta ének. Mondjuk a füvekről, vagy a vizekről.
jobbra, Perdus balra, rongyos már a ruha rajta, apró pénze felváltanak, hol megvesznek, hol eladnak, befordítnak, kifordítnak, elfordítnak, megsiratnak, halálodig táncoltatnak, örömödön osztozkodnak. Perdülsz jobbra, perdülsz balra. Az otthonunk szoros pajta, se ajtaja, se ablaka. Átkozott, ki velem lak. Thank you.
nyughelyemen. Könnyes már a bútor, fájó szívem meghasadt a bútor. Hiába is törli föl a könnyem magácska. Én megcsalódtam önben. Az élet nékem lekésett vonat. Egy autóbusz, mely elment. Ne borogassa bús homlokomat vizes ruhával. Kelmed, nekem az életem kiukat tutaj, melyből elszállt az öröm, és csuhaj, az én életem megőszült paróka. Elhangzott a régi nóta, hiába minden, ciróka, maróka, a búcsú csókunk óta. Így mondok én most utoljára búcsút, a fájó szívem beadta a kulcsot. És belemar a bánat égő kínja, akár a dalom zengő refrainja. És az ibolyákat is a szemétre dobtam, hallottam, amint fölzokogtak ottan. Kidobtam mindent, mi bánatra hajtott, napra forgott, ciklament, papsajtott. Hogy hajamhoz a kezét ne tapassza, levágattam a fejemet kopaszra. Elbúcsúztam-e bús fürtöktől sírva? A borbé sírt, míg a fejem nyírta. Adjő! Adjő, mert nekem most már lőttek. Örök időkre elbúcsúzok tőled. Képzeletem kissé elcsatangolt. Na jöjj! Járjuk együtt e szomorú tangó. Bajor Andor Könnyes Láger című paródiáját hallották. Következik Tájékozott sláger. Látott-e már maga elefántot vagy lehántott banán? Volt-e már üstben maga faja kannibál kaja? Gyanánt ivott-e valaha maga malaga, de meleg malaga? Bort szívott-e a maga szamara, de főként éjszaka szahara? Port, ha nem, hát jöjjön Zanzibárba, a Stanclibárba, általam kapacitálva, hol segít minden bajon a dzsin, meg a maki majom. Ott van ám Stiglinc, te Big Finc, jöjj hát, az ős herdő füttyel tele lesz. Pláton és Arisztó, te lesz az égből irigyen, nézd rád! Pláton és Arisztó, te lesz az égből irigyen, nézd rád! Nézd rád! Nézd rád!
Nem kívánok senkinek se különösebben nagy dolgot. Mindenki, ahogy tud, legyen boldog. Érje el, ki mit szeretne. S ha elérte, többre vágyjon. És megint többre. Tiszta szívből ezt kívánom. Szaporodjon ez az ország. Emberségbe, hitbe, kedvbe. S ki honnan jött, soha, soha ne feledje. Mert még tudod, ki vagy. Miért vagy? Vissza nem fognak a kátyúk. A többit majd apródonként megcsináljuk. Végül pedig azt kívánom, legyen béke. Gyönyörködjünk még sokáig a lehulló hópihékben.